Sziasztok, én Bogdán Petri vagyok, a mai videóban meg fogom kóstolni a Supersnack az új üdítőit, mivel nem olyan rég jelent meg a Spárba és a márka üzletükbe. Ilyen a doboza, szerintem jól néz ki. Az üdítő az koffein és szénsavmentes, tartalmaz rengeteg vitamint, méghozzá D-vitamin, C-vitamin, B6, B12, kálcium és magnézium. Na, szóval most kibontom az üdítőt. Az illata az nagyon jó, ez elvileg trópusi, igen, ízű, multivitamin, szóval multivitamin ízű. Hoztam egy parat, megnézzük, hogy milyen a színe. Hát igen, sárga, ilyen a színe. Megnézzük, hogy milyen ízű. Igen, ez nagyon jó. Ez nagyon jó, nagyon finom, jó édes. Nagyon jó íze van. Maga az üdítő az 600 forintba kerül. Szerintem érdemes kipróbálni, mert nagyon finom. Maga a videó az ennyi is lett volna. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és nézitek ezt a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra. Mindenkinek további szép napot szeretnék kívánni. Sziasztok!